Sziasztok, kedves kis ötödikeseim! Most a másra hangzó törvényeket fogjuk szépen rendszerezni a fejünkben. Azt korábban már megbeszéltük, hogy azok a mással hangzók, amelyek a szavakban, vagy a szavak találkozásakor egymás mellé kerülnek, azért, hogy könnyebb legyen kiejteni ezeket a szavakat, gyakran egy kicsit megváltoznak. Ezeket a változásokat írják le ugye a mással hangzó törvények. A mással hangzó törvények többféleképpen változhatnak. Ugye beszéltük azt, hogy hasonlulásról lehet szó részlegesen is, és teljesen is. Részlegesen akkor, hogyha valami csak egy bizonyos részletében hasonlul, teljes pedig nyilván nevéből adódóan, akkor, amikor ugyanolyanná válik valami. Nézzük az elsőt, a részleges hasonlulást, amelynek két fajtáját különböztetjük meg. Ugye az első a zöngészség szerinti részleges hasonlulás, a másik pedig a képzés helye szerinti részleges hasonlulás. Mindkettő esetében nagyon fontos az, hogy visszaemlékezzünk arra, amit a mással hangzók csoportosításáról beszéltünk, nem véletlenül beszéltünk ezekről a mással hangzó törvényeket megelőzően. Az öngészség szerinti részleges hasonlulás azért egyszerű, mert beszéltünk a mással hangzók olyan csoportosításáról, amikor felbontottuk ugye a zöngés, és különvettük a zöngétlen mással hangzókat. Zöngés mással hangzóknak a legtöbbször van valamilyen párja. Most egy kicsit javítok, hogy szebb legyen. Tehát a zöngés mással hangzók esetében azt mondhatjuk, ugye felírom gyorsan, hogy melyek voltak a zöngések, amelyeknek volt zöngétlen párja is, mert ugye ezért lesz könnyű az öngészség szerinti részleges hasonlulás, hiszen ezeket a párokat azonnal észrevesszük, ugye ugyanott képezzük mind a kettőt, például a B és a P esetében mindkettő ajakhang, csak az egyik zöngés, a másik zöngétlen. Viszont vannak olyan mással hangzóink, amelyeknek nincsen zöngétlen párjuk, vagy ugye egyetlen egy olyan, aminek pedig zöngés párja nincs, ugye ez a H, az M, az N, Eny, L, J és az R, ezeknek egyáltalán nincs zöngétlen párjuk, úgyhogy nekünk most azokra kell figyelni, amelyek párban állnak. Íme ezek. És akkor nézzünk néhány példát, hiszen azon keresztül beszéltünk mi is ezekről. Itt van például a dobta szavunk, ugye B-vel írjuk le, de a kiejtésben P hangzik el, méghozzá pont a mellettük álló T miatt, hiszen ez a T, ez egy zöngétlen T hang, és sokkal egyszerűbb kimondani, megkönnyíti a kiejtést, hogyha egy másik zöngétlen kerül mellé. Tehát a kimondott dobta szóban mindkettő zöngétlen. Ugyanezt figyelhetjük meg a szegfű szavunkban, ugye amikor leírom G-vel, de kimondom a szót, akkor már is érezzük, hogy nem G-t mondunk, hanem K hangot ejtünk, és ez pontosan azért van, mert a G hang az egy zöngés hang, az F egy zöngétlen, viszont a kimondott szóban ugye a K is és az F is zöngétlen, ezért mondhatjuk, hogy zöngészség szerint hasonlult, hiszen a G a K-nak a párja, az előző szóban pedig a B a P-nek a párja. Tovább tudjuk vizsgálni, és így bebizonyíthatjuk, hogy valóban ez történik, ugye a hozta esetében a Z helyett S hangot ejtünk, a Z a zöngés, a T pedig zöngétlen, és amikor kiejtjük a szót, akkor sokkal könnyebb a helyzetünk, hogyha mind a kettő zöngétlenné változik. Darástól
Nem fogom erőltetni darázstól, de ugye a zs és a t van leírva egymás mellé, kiejtve viszont azt halljuk, hogy darástól, essel, és akkor megint jól megfigyelhető, hogy a t zöngétlen, és ennek köszönhetően a zöngés zs hang, a zöngés zs párjává ss változik kiejtésben. Tehát mindkettő zöngétlen lesz, az s is, a t is. De nem csak ilyen változás fordulhat elő, amikor a zöngésből zöngétlen lesz, hanem fordított esetben is létrejön ez a zöngésség szerinti részleges hasonlulás. Nézzük például az ablakban szót, ugye K zöngétlen mással hangzó mellett áll egy B zöngés mással hangzó, és amikor ezt kiejtjük, akkor mind a kettőt zöngésen ejtjük ki, vagyis a K-nak a zöngés párját ejtjük ki, tehát itt fordítva történik meg a változás. Amikor a zöngétlen mással hangzóból kiejtésben zöngés keletkezik, akkor zöngésedésről beszélhetünk. Fordított esetben, ugye amikor a zöngésből lesz zöngétlen, pedig természetesen zöngétlenedésről. A részleges hasonlulásnak egy másik csoportja, a képzés helye szerinti részleges hasonlulás. Ugye itt megint figyelembe kell vennünk azt a csoportosítást, amit szintén megbeszéltünk már, méghozzá azt, hogy hol képezzük a mással hangzóinkat. És itt nagyon fontos az, hogy hol képezzük, hiszen itt most már azok a mással hangzók is fontosak lesznek, amelyeknek eddig nem volt zöngés-zöngétlen párjuk. Hogy hol képezzük, ugye van, amit az ajkunkkal képzünk, a szánkkal képzünk, ugye ezeket nevezzük ajakhangoknak. Vannak olyan mással hangzóink, amelyek elsősorban a fogaink segítségét veszik igénybe a képzéskor. Ugye beszéltünk annak idején a hangképző szerveinkről, és a fog is ilyen fontos része a hangképzésnek. Emellett nagyon fontos a szájpadlás, hiszen így keletkeznek a szájpadlás hangok. És látjuk, hogy ezek között vegyesen van zöngés-zöngétlen, akár az ajakhangot, akár a foghangot, akár a szájpadlás hangot nézzük, és egyetlen olyan hangunk van, amit gégehangnak nevezünk, ez a H. Na, hogy miért fontosak ezek? Azért, mert ha mondjuk leírjuk azt a szót, hogy színpad, akkor már is látjuk és halljuk, hogy ugye leírt NP hang kiejtve MPV változik, tehát színpadot ejtünk, sokkal könnyebb így kimondani. Azért, mert az N az egy foghang, a P pedig egy ajakhang, amit a szánkkal képeztünk, és megint csak megkönnyítjük a kiejtést, és ezért alakul át egy picit úgy, hogy mind a két kiejtett hang az egy ajakhang lesz. Tehát az ennek nincsen zöngés-zöngétlen párja, ilyen szempontból nem tudjuk csoportosítani, hanem az N-ből M jön létre, és ebben az esetben egyértelmű, hogy egy képzésbeli változás történik. De nem csak M lehet kiejtésben, lehet más is. Nézzük a ponty szót. Ugye jól halljuk, hogy az N-tyé helyett enny-tyét ejtünk, ponty. Ugye az N megint egy foghang, a tyé pedig egy szájpadlás hang, és a kiejtett hangok közül pedig mind az enny, mind pedig a tyé szájpadlás hangok lesznek.
Menjünk tovább. Ugye itt számtalan változás előfordulhat, de van nekünk még egy nagy csoportunk a hasonláson belül, ugye a teljes hasonlás, amikor azt mondtuk, hogy ugyanolyanná válik kiejtve is, sőt, nem csak kiejtve, hanem mindjárt látjuk, hogy leírva is megtörténhet ez a változás, és ez nem más, mint az írásban jelölt teljes hasonlás. Nem véletlenül kapta ezt az elnevezést, hiszen írásban is jelöljük, le is írjuk mindazt, ami történik. Nézzük, hogy mi történhet egy szóban. Például ugye a festékkel esetében egyértelmű, hogy van itt más, ugye az ST és más hangzó találkozás, de a két K egymás mellett állása az nagyon utalhat itt valamire. Méghozzá látjuk azt, hogy ez egy toldalékolt szó. Fel tudjuk tenni a kérdést, hogy mivel festékkel. Felbontjuk ezt szépen, eredetileg ez egy valvel toldalék volt, és azt látjuk, hogy a valverag V hangja teljesen hasonlul az előtte álló mással hangzóhoz, és ezért két K hangot ejtünk, vagyis hosszan ejtjük a K-t. Ugyanez megtörténik az ablakkal szóban, ablak plusz val, ugye a valvel toldalék, és ennek ugyanaz a menete, ugye a valvel toldalék V hangja teljesen hasonlul az előtte álló mással hangzóhoz, ezért kettőzött K hangot ejtünk. Itt is van egy olyan mással hangzó találkozás, ami nem változik, ugye az ablak esetében a BL. Mivé válik? Felnőtté válik valaki, és itt ez azért érdekes, mert ugye azt látjuk, hogy a VV toldaléknak a V hangja hasonlul az előtte álló két T-hez, de ugye a magyar nem ír egymás mellé három azonos mással hangzót, leegyszerűsítjük, és így két T lesz az, amit le is írunk, felnőtté, és ugye hosszan is ejtjük. Ugyanígy mi V, ugye a VV toldalékból a diák K, válik valaki diák plusz vá, és szintén a valverag V hangja teljesen hasonlul az előtte álló mással hangzóhoz. De nem csak a valvel és a váv toldalék esetében történik meg a változás, hanem megtörténhet más toldalékok esetében is. Mindjárt megnézzük. Ez pedig nem más, vagyis ezek nem mások, mint az olyan toldalékok, amelyek J-vel kezdődnek. És ilyenkor ugye maga a J hang az, ami hasonulhat. Nézzük a példákon keresztül. Az első példánk ugye hozza, vagy hozzuk, legyen akkor most hozzuk. És itt azt látjuk, hogy a szótő a hoz, a lyuk a toldalék, és a toldaléknak a J hangja teljesen hasonlul az előtte álló mással hangzóhoz. De ugyanilyen az olvassa, olvas a szótő, ja a toldalék, és a J hang teljesen hasonlul az előtte álló mással hangzóhoz. Ezért ugye látjuk, hogy kettőzött mással hangzót írunk, hiszen ezért lesz az írásban jelölt teljes hasonlulás. A teljes hasonlulásnak egy másik fajtája, amikor írásban nem jelöljük a változást, és pontosan ezért kapta ezt az elnevezést. Itt megnézem, hogy hova is lehetne írni, hogy még áttekinthető legyen. Tehát ez az írásban jelöletlen teljes hasonlulás, hogyha valaki úgy fogja látni, vagy mondani, hogy írásban nem jelölt teljes hasonlulás, természetesen az ugyanazt jelenti. Tehát írásban jelöletlen teljes hasonlulás esetében
ugyanaz történik, mint az írásban jelölt teljes hasonlulásnál, csak itt írásban nem jelöljük a változást. Ennyi a különbség. Itt van például az ülj szavunk, ül a szótő, jé a toldalék, és kettőzött jét hallunk, holott látjuk azt, hogy leírva eljé van. De az a jé van már ott volt a szóban, tehát teljesen hasonul az ül el hangja a jéhez. Nem csak visszafelé, tehát ez a változás lehet több irányba is. Hagyja, kimondom a szót, látom, hogy már a gyé az ott van, és ehhez a gyéhez fog hasonulni a jé hang, a toldalék jé hangja. Ugyanígy ez anyja szóban. Nagyon fontos, hogy a teljes hasonlulás esetében az egyik hang az már ott van benne a szóban, és ehhez tud hasonulni. Tehát látjuk azt, hogy mind az ülj esetében már ott a jé nem jön létre új hang, már adott, ott van, és ahhoz tud hasonulni. A bátyja esetében ugyanígy a tyé és a jé találkozásakor a tyé már ott van, amihez fog hasonulni az a bizonyos jét oldalék. Ezt próbáltam most jelölni itt ezekben a szavakban. És hát látjuk, hogy a hasonlulásnak 4 fajtája van. Ugye a zöngészség szerinti részleges hasonlulás, a képzéshelye szerinti részleges hasonlulás, illetve a teljes hasonluláson belül írásban jelölt és írásban jelöletlen teljes hasonlulásról beszélhetünk. Hát ez volt a bonyolultabb része a másra hangzó törvényeknek. Ami egyszerűbb, az most következik. Ugye ez az 5. másra hangzó törvény, ami nem más, mint az összeolvadás. És itt viszonylag könnyen vettétek az akadályokat, tehát mindenki egész jól megértette azt, hogy összeolvadás, ahogy a nevében is benne van, 2 különböző hang, egy harmadikká olvad össze kiejtésben. Nézzük például a hallgatják szót. Ugye itt TJ találkozásáról kell most beszélnünk, hiszen itt van az a máshangzó törvény, amiről most szó van, az összeolvadás. A T-ből plusz a J-ből kiejtésben keletkezik egy kettőzött T. Van itt még más, ugye az LLG találkozása, de akkor erről majd utána egy kicsit. Nézzük a szabadság, ebben csak összeolvadással találkozunk, ugye D plusz S találkozásakor kiejtésben kettőzött csét hallunk, ejtünk. Még egy példa. Barátságot akartam írni, de mondok inkább mást. Ugye itt a tetszik. A T és az S találkozásakor a 2 összeolvadásával C hang keletkezik kiejtésben, és ez csak kiejtésben jön létre az összeolvadás. Az egyetlen olyan máshangzó törvény, amit le is írunk, ugye az a nevében is benne van, hogy az az írásban jelölt teljes hasonlulás. És akkor a következő máshangzó törvény pedig a mással hangzó rövidülés, és nem véletlenül van itt ez a hallgatják szó, hiszen ezt már megállapítottuk, hogy a TJ találkozásakor jön létre ugye az összeolvadás, viszont mondtam, hogy van itt egy másik másra hangzó törvény is, ugye az LLG 2 azonos és egy harmadik másra hangzó találkozásakor a 2 azonosat röviden ejtjük. Ezt innen lehet felismerni, hogy 2 azonos és egy harmadik. Például ilyen az otthon. Otthon. Röviden ejtjük a T-t. És a 2 utolsó másra hangzó törvény.
Ja, igen, itt leírtam nektek azt, hogy egy szóban több máshangzó törvény is érvényesülhet. Ugye itt látjuk, hogy a hallgatják szóban, beszélhetünk egy összeolvadásról is, meg beszélhetünk egy máshangzó rövidülésről. Na de van nekünk még egy máshangzó kiesésünk, ahogy a neve is mutatja, ugye nem összekeverendő a rövidüléssel, ez egyértelműen kiesik, tehát itt nem fogjuk ejteni azt a máshangzót, amivel kapcsolatban beszélünk. Ugye a mondta esetében 3 különböző mással hangzó találkozik, és a 3 különbözőből a középső, a D az, ami kiesett, és azt mondjuk, hogy mondta. De ugyanilyen szavak találkozásánál is lehet, ugye, jöhet létre mással hangzó törvény, ilyen a csuk be. Itt viszont más is történik, mindjárt meglátjuk, hogy mi ahhoz, hogy a mással hangzó törvényt is értelmezni tudjuk, először egyértelművé kell tennünk, hogy a csuk be esetében a 3 különböző mással hangzó találkozásakor kiesik a D. Tehát történik egy máshangzó kiesés, és csak ezután, miután kiesett a D, ezután a K és a B, ugye az egyik zöngétlen, a másik zöngés, és ezért kiejtésben megváltozik, és a K zöngés párját fogjuk ejteni. Tehát itt szintén 2 máshangzó törvény van, de az egyikből következik a másik. És akkor az utolsó a máshangzó nyúlás. Hát ez egy kicsit kakuktojás, mert ennek az okát nem feltétlenül tudjuk, nem olyan észrevehető, ezt csak a kiejtéskor halljuk meg, hogy hosszan ejtjük a szavakat. Ilyen a lesz az együtt. És ennyi. Hát remélem, hogy így tisztul egy kicsit a kép. Mindenkinek jó tanulást kívánok.